Sziasztok! Ebben a videóban a lelkitársaknak nézzük meg, hogy mi a jelenlegi helyzetük. Tehát azok, akik úgy gondolják, hogy ők egy lelkitársi kapcsolatban vannak, nem tudom, hogy együtt vagytok-e, vagy külön, ez majd kiderül. Szóval számotokra megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok, hogyan áll a jelenlegi kapcsolatotok, és mi várható a következő időszakban ettől a kapcsolattól, illetve a kapcsolatban hogyan alakulnak a dolgok. Tehát kezdjünk is hozzá. Ebben a kapcsolatban a két fél hogy áll egymáshoz, tehát egyáltalán hogy van ez a kapcsolat. Most kettőt kérek a pár férfi tagjának a szemszögéből, és kettőt a női tag szemszögéből, és egyébként meg mindenki úgy helyezze magát ebbe a két személynek a szerepébe, ahogyan az ő helyzetében ez rezonál. Úgyhogy kettőt kérek először akkor a férfi, a lelkitárs férfi tagjával kapcsolatban, és még egyet, és kettőt a női tag részéről. Hogyan áll ez a kapcsolat? A férfi részéről kijött a gyermek, a pénz, a nő részéről pedig a féltékenység és a katonatiszt. Hát ez alapján én azt mondom, hogy ez a kapcsolódás a férfinak egy teljesen új dolog, nagyon-nagyon új. Úgy tűnik, hogy ő neki ilyen jellegű kapcsolódása még sosem volt, és ez tényleg nagyon nagy hatással van rá. Nagyon-nagyon új újdonság ez neki. Megkérdezzük, hogy miért, mit lehet tudni itt a gyermekről, kiegészítésként, mit lehet tudni, miért ilyen nagyon újdonság ez neki. És a pénzről. Kijött a gyermekre a halál és a szerencse, a pénzzel kapcsolatosan pedig az üzenet, az ellenség, a hamisság és a lelkész. És ebből én azt gondolom, hogy volt neki már korábban kapcsolata, de annak szerencsére vége lett, legalábbis ő most így éli meg, és ami ebben a kapcsolódásban neki nagyon-nagyon újdonság, az a kommunikáció. Hogy ebben nincsen hiszti, nincsen hazugság, itt nyugodtan, valahogy ő is nyugodtan mer megnyílni, valahogy ő is nyugodtan tud önazonos lenni, és számára ez nagyon-nagyon felüdülés jelentő, tehát egy üdítő új újdonság, és ezt ő nagyon élvezi, legalábbis úgy látom. És a nő részéről viszont ott van a féltékenység és a katonatiszt. Azt hiszem, hogy a lelkitársak közül a női fél, ő most még nem meri magának, nem meri elhinni. Nem meri elhinni, hogy ez az egész kapcsolat, ez így működik. Félelmek vannak benne, de megkérdezzük, hogy mitől fél, milyen félelmei vannak. Lássuk a féltékenységre milyen kiegészítés jön. És a katonatisztre. Hát a féltékenységre kijött a házasság és a tolvaj, a katonatisztre pedig a hűség és a kevés pénz, és azt hiszem neki is, a női félnek is van egy véget ért kapcsolata múltjában, vagy hát a jelenében, ahogy nézzük, ami viszont nem túl jól végződött, mert ott elég kérdőjeles volt a hűség. Az egymáshoz és a kapcsolathoz való hűség az ott nagyon nem jól működött, és emiatt ő nem mer bízni, nem meri elhinni, hogy ez a kapcsolat valóban jó lehet, tényleg igaz lehet-e,
És őszintén szólva annyit lehet hallani újabban így a narcisztikus kapcsolatokról, hogy azt hiszem, hogy teljes joggal vannak benne ilyen félelmek, de meglátjuk, hogy egyébként milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatban, és talán kiderül az is, hogy ez a férfi fél, az valóban olyan-e, mint ami ennek mutatja magát. Lássuk, hogy mit gondolnak ők egymásról. Valóban olyan-e az a férfi, mint ami ennek mutatja magát? Lássuk. A férfi mit gondol a női párjáról? 2 lapban kérnénk szépen. 2 lapot. Férfi mit gondol a női párjáról? És a nő a férfiről. A férfi gondolatai, a féltékenység és a gondolat. Tehát a női párjáról azt gondolja, hogy fél, és nagyon sokat gondolkodik. Úgy tűnik, hogy ez a férfi átlát ezen az ő lelkitársán, nagyon jól érzékeli, nagyon jól érzi az ő lelki világát, mert pontosan látja, hogy mi a gyengesége ennek a nőnek, és lássuk akkor, hogy mit tudhatunk meg ebből a féltékenységből még. És a gondolatra vonatkozóan mi az, ami érkezhet? A féltékenységre kijött a betegség és a gyermek, és a gondolatra pedig az ajándéka és a szomorúság. És ebből nekem az jön, hogy ez a férfi azt gondolja a nőről, a lelkitársáról tulajdonképpen, hogy ezzel az ő félelmével, ezzel tönkreteszi ezt a nagyon szép bimbózó kapcsolatot. Lehetséges, hogy itt a nő túlzásba viszi az aggodalmaskodást a félelmeivel, vagy a régi tapasztalatai miatt, és ezért ennek úton útfélen hangot ad, vagy valamiképpen a párjának az értésére adja, és ez nem biztos, hogy jót tesz. Ugyanakkor még azt is gondolja a férfi az ő lelkitársáról, hogy nagyon, nagyon nagy ajándék, de sok benne a szomorúság, hogy nem tudja magát talán annyira elengedni, mint amennyire ez a férfi szeretné. Igen, tehát, hogy ő kicsit soknak tartja ez a komorságát. Lehetne vidámabb, akkor inkább így mondom, tehát lehetne vidámabb, nevetősebb ez az ő lelkitársa. És a lelkitárs női részéről pedig kijött a veszteség és a remény, és azt gondolja, hogy, vagyis hát igen, azt gondolja, hogy talán ezek a korábbi veszteség, amiben ő megélt, talán mégsem igazak, és ebben reménykedik, hogy ez az eddigi megtapasztalásai, hogy nem jól jöttek össze ez a szerelmi téren a dolgai, azok most talán másképp alakulnak. Legalábbis a férfival kapcsolatban ezt gondolja, és akkor kérnénk, hogy mi itt ez a veszteség. És a reményre. A veszteségre kijött a lelkész és az özvegy férfi. Hát amiért talán ő reménykedik abban, hogy ez más lesz, mint ami eddig volt, az valószínűleg ez a lelki kapcsolódás, amit ő is érzékel kettejük között,
illetve a reményre kijött a szerelem, a bosszúság, a szerencsétlenség, a katonatiszt és az üzenet lapja, és itt azt gondolom, hogy ő abban is azért is érzi, vagy gondolja úgy, hogy ez az egész kapcsolat egy reményteli kapcsolat, mert a kommunikációjuk az nagyon tüzes, érdekes. Én inkább azt érzem itt olyan, hogy ilyen nagyon flörtölős, nagyon huncut, tehát nagyon impulzív és nagyon jó irányba haladó. Tehát, hogy felvidítja, jó érzést kelt benne az, hogy ők beszélgetnek együtt. Tehát ez ilyen, ebből adódik nála az, hogy arra gondol, hogy talán itt ez a veszteség, ez itt nem kell tőle tartania, mint ahogy a korábbi tapasztalatai ezt mutatják. Jó, és akkor megnézzük az ő reményeiket az érzelem terén, hogy ők milyen érzelmeket, vagy milyen érzelmekkel vannak egymás iránt, miben reménykednek, hogy az érzelmeik miről árulkodnak, milyen reményeiket árulják el ez az érzelmeik. 2 kérnék szépen a férfi tag részéről, 2 lapot az érzelmére, a nő felé, és a nő részéről a férfi felé. A férfi részéről kijött az üzenet és a bosszúság. Hát ugye úgy tettem fel a kérdést, hogy mi az érzelmeknél a reményeket is, és én ebből most így arra érzek utalást, hogy reménykedik abban, hogy ez a nagyon jó kommunikáció, és egy nagyon újszerű kommunikáció, ami köztük van, ez nem torkollik vitába, veszekedésbe, amiben már sokszor volt része, hanem megmaradt köztük ez a nagyon is kellemes kis beszélgetés. Ugye a női félnél is megjelent az előbb a gondolatoknál, hogy ő is élvezi ezt a időnként parázsvitát, ami nem veszekedés, hanem ilyen évődésszerű, nagyon élvezetes kommunikáció. És itt megjelenik a férfi érzéseiben is, hogy ő is nagyon élvezi ezeket, és akkor kérek a bosszúságra lapot, hogy milyen plusz információ jön belőle, és az üzenetre. Kijött a bosszúságra az özvegyférfi és a kevés pénz. Ebből nekem az jön, hogy ez így feloldotta az ő magányosságát, és az üzenetre meg kijött az özvegyasszony és az állandóság, és valahogy itt ebből meg azt érzi, hogy a nőnél is feloldódott vagy feloldódik, inkább így gondolom, a reményeiben, hogyha nála sikerült, hogy feloldódjon ez a nagy magány és bezárkózás és hiányállapot, akkor ugye, mint az előbb kijött, hogy örülne, hogyha többet mosolyogna, és így a kommunikációval ő arra gondol, hogy sikerül a nőnek is hátat fordítani ennek a szomorú, magányos állapotnak, és ő is tud felhőtlenül örülni. És a nő részéről pedig kijött a vágy és a szerencsétlenség. És nagyon érdekes, a férfi ugye egyértelműen a kommunikáció és annak az örömteli megéléséről van az érzései középpontjában, a nőnél viszont hát finoman fogalmazva is a testi vágyak vannak, tehát ő
nagyon jól leplezi itt azt, hogy ő hogyan viszonyul valójában az ő lelkitársához. Ha a férfi azt érzi, hogy nagyon magányos és fél, és nem mer nyitni, függetlenül attól, hogy nagyon jól beszélgetnek, de a férfinál meg sem jelent az, hogy a nő úgy gondolná, hogy testi vágyakról ábrándozik, mert itt én nekem egyértelműen az ábrándozás jön, de lássuk, hogy milyen kiegészítő információt kapunk. Itt a lelkitársnak és a szerencsétlenségre kijött a vágyakozásra a szerencse és a remény, a szerencsétlenségre pedig a ház és a szerelem. És ezek mindegyik csak megerősíti azt, hogy tehát ő neki az érzései azok lehet, hogy azért is van benne ennyi félelem, mert hogy az érzéseiben már sokkal mélyebb érzésekkel, vagy sokkal előrébb tart az érzésekkel, mint a férfi, és mert hogy itt azt látszik, hogy ő tényleg erre a erős kapcsolódásra vágyik, és ezt nagyon szeretné minden szinten megélni. A férfinak még ilyen nincsen a gondolatában, és akkor így szeretném felhívni a figyelmét a női félnek, hogy nagyon gyakran esnek a nők ebbe a hibába, hogy nagyon hamar előre szaladnak, és csak egyetlen gyönge kis utalás elég ahhoz, hogy a férfi megijedjen és elrohanjon, mert azt hinné, hogy őt be akarják hálózni. Tehát, hogyha ez itt téged érint, és őszintén magadba nézel, hogy mondjuk azért, mert ő viccesen megjegyzett valamit a gyerekekről, az még nem azt jelenti, hogy jövő hónapban esküvőt is akar. Ő csak viccesen megjegyezte, ez pont ennyit jelent egy férfi részéről. Majd, ha már többször mondja és többször kérdezgeti, akkor már lehet előbbre lépni, de addig célszerű visszább lépni. Inkább megengedni a férfinak, hogy ő nyomuljon ezen a téren is, és itt egyértelműen ez jön ki. Tehát én nekem ebbe a kapcsolatban nem azt látom, hogy ez egy narcisztikus férfinak a love-bombingja lenne, hanem sokkal inkább ez egy tiszta kapcsolódást mutat, amelyben mind a két fél figyel a másikra. Ez egy nagyon szép kapcsolatot mutat, csak a női félnek itt nagyon észnél kell lenni, és saját magát kell leállítani, hogy ne rontsa el. És bocsánat, hogyha ezzel bárkit megbántok, de tényleg ez a tapasztalatom, hogy ezt olyan simán el lehet itt még rontani, hogyha a férfiban nincs meg a kellő kitartás, akkor ő nagyon hamar fogja, aztán lelép. Akármennyire szép és új és jó ez a dolog. De megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat 1-2 hét múlva. Mit tudhatunk meg ennek a lelkitársi kapcsolódásnak az 1-2 hét múlva az állapotáról. Akkor hogyan lesznek egymással a felek, 2 a férfi részéről kérek, és 2 a nő részéről utána. Hát a férfi részéről kijött a tolvaj és a katonatiszt, és ebből nekem az jön, hogy ő egyre inkább engedi le a falait, és egyre inkább megengedi, hogy közeledjen hozzá a nőhöz, és ez egy nagyon-nagyon örömteli változás. Rákérdezünk még, hogy mit tudhatunk meg itt a tolvajról pluszba. Óhó, katonatisztről.
A tolvajra kijött a vágy és a szerencsétlenség, a katonatisztre pedig az ajándék és a hűség, és amit mondtam az előbb, tehát hogy ott még nem jelent meg a vágy, de itt már igen, és ugyanolyan szenvedélyen, mint az előbb a nőnél, tehát ö, ügyesen várt ki, ha van egy ilyen kapcsolatod, vagy kialakulóban, vagy már egy ideje működik, várt ki azt, hogy ő benne ugyanolyan erősen legyen meg az utánad való vágyakozás, mint ahogy benned van, bármennyire is szeretnéd, és ne azt mondd most, hogy kérlek, hogy de hát őszintének kell lenni. Igen, az, hogy nem mondom ki és nem mutatom ki, az még nem hazugság. Ettől még őszinte vagy. Hanem csak utalsz rá, vagy tehát ügyesen fejezed ki azt, hogy te is hajlandó vagy. Mert itt azt mutatja, hogy beérik ez a férfi, és ugye a katonatisztre meg kijött az ajándék és a hűség, tehát hogy ő továbbra is kitart amellett, hogy ez egy nagyon különleges kapcsolat a számára. Tehát ez így nagyon szép kapcsolódás. Hát általában a lelkitársi kapcsolódások azért sokkal pozitívabbak, sokkal több pozitív megtapasztalás vagy megélés van benne mondjuk, mint egyik ellánkban. De itt a női fél a részéről kijött a gondolat és az üzenet, és a gondolat üzenettel nagyon sokat gondolkozik azon, hogy hogyan kommunikáljon, nagyon megfontoltan szeretné ezt az egészet. És rákérünk, hogy mit jelent itt a gondolat. És az üzenetre. A gondolatra kijött az utazás és a szerencse. Tehát az, amit mondtam az előbb, tehát nagyon gondolkodik azon, hogy hogyan kommunikálja, hogyan fejezze ki magát, hogy ez az egész kommunikációja és minden, ami ebben a kapcsolatban van, ez jó irányba haladjon. Tehát abba tényleg az egymás felé tartó irányba haladjon. Az üzenetre pedig kijött a szomorúság, a bosszúság és az örvendezés, és ugye a legelsőnél volt az, hogy a férfi azt gondolja, hogy ő túlságosan szomorú, túlságosan magába zárkozó, és itt azt mutatja, hogy lehetséges, hogy a női lelkitárs az elgondolkodik ezeken a dolgokon, talán éppen ennek a videónak a hatására, és megpróbálja felvenni, vagy úgy elengedni magát, hogy tudjon ilyen felszínes örömöket megélni. Tehát, hogy ne abban mély érzelmekben ne engedje magát, hanem csak úgy flörtölgessen, aztán majd lesz belőle valami. Tehát engedd azt, hogy könnyed legyen ez az egész, és ne legyen benned semmilyen előítélet, semmilyen várakozás. Jó, ha nem jó, úgyis jó. Ha vannak negatív tapasztalataid, akkor érdemes lenne oldani azokat, érdemes lenne azokkal foglalkozni. A leírásban találsz elérhetőséget, ahol esetleg beszélhetünk erről, milyen technikák vannak rá, többféle is létezik, és ezzel rá tud segíteni arra, hogy tényleg ezt a szomorúságot, vagy ezt a negatív tapasztalatokat felold, mert azt szokták mondani, hogy 2 év kell egy kapcsolat befejezése után, hogy az ember úgy át tudja magát
tenni az előző kapcsolatnak a dolgain, ha dolgozik rajta. De ahhoz az kell, hogy átgondolja, mérlegelje, hogy mit rontott el ő benne, és nem a másik, ő mit rontott el, mit kellene változtatni, ezeket a változásokat keresztül kell vinni, ezeket rutinszerűvé kell tenni, tehát nem csak az, hogy elmegyek egy előadásra, meghallgatom, hanem utána azt nagyon mélyen bele kell gondolni, hogy ez hogyan érint engem, szembenézni, aztán úgy dönteni, hogy jó, akkor elkezdem csinálni, és akkor egy 3 hétig, egy hónapig legalább minden nap csinálni, ameddig ez reflexé nem alakul, és ha már a reflex kialakult, akkor utána az már működni fog, de addig az oldásnak még nincs meg a valódi eredménye, és ezekre kell tulajdonképpen a 2 év az egy 2 kapcsolat között, amit a nagyon okos pszichológusok mondanak. Köszönöm, hogyha itt vagy, megnézed, ha lájkolsz, feliratkozol, ha érdekel ez az oldástechnikák, vagy egyebek, akkor jelentkezhetsz, beszéljünk róla. De egyébként is mindenképpen köszönöm, hogy itt voltál, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!